Az első felvételen látható élőlény egy óriás amőba. Az amőbákra jellemző, hogy egyetlen sejtmaggal rendelkeznek, vagy ha több sejtmagjuk is van, azok genetikai információi azonosak. A gyökérlábúakhoz sorolt élőlény legjellemzőbb tulajdonsága, hogy nem rendelkezik önálló testalakkal. Megfigyelhetjük, hogy mozgása során állábakat fejleszt, és ebbe folyik bele az állatteste. Ez a nagyon ősi mozgásforma a mai napig fennmaradt, például az ember szervezetében is. Ilyen módon mozognak a fehér vérsejtjeink. Az élőlény mozgását kemotaxis irányítja, tehát a környezetében előforduló kémiai ingerek irányába, vagy azokkal ellentétesen mozog. Az amőbák általában szennyezett vizek aljzatán fordulnak elő, egyes fajaik lehetnek kórokozók is, mint például a trópusokon előforduló vérhas amőba. Kagyló állatka. A második felvételen egy csillós egysejtűt, egy kagyló állatkát láthatunk. Az első jelentős különbség az, hogy az élőlény rendelkezik önálló testalakkal. Ezt a sejthártya alatt elhelyezkedő bőrke, az úgynevezett pellikula biztosítja. Ebből következik, hogy mind a táplálék felvétel, mind a salkanyag leadásának helye is állandó. Az önálló testalak teszi lehetővé a csillókkal való mozgást is, mely az aljzattól független és gyors helyváltoztatást tesz lehetővé. Ebből adódik, hogy a csillós egysejtűek többsége ragadozó. Ez a mozgásforma is jelen van az ember szervezetében, például az alsó és felső légutakat borító hengerhám felszínén. Az itt található csillók összerendezett mozgása hozza létre, például a tüsszentést is. A csillós élőlények két különböző sejtmaggal rendelkeznek, a nagyobbik mag a vegetatív életműködéseket, még a kisebbik mag a szaporodást irányítja. Kerekes féreg. A harmadik felvételen látható mikroszkópikus élőlény egy kerekes féreg, mely méretét és fejlettségét illetően is magasabb kategóriába tartozik. Ez az élőlény már valódi szövetekkel rendelkező, többsejtű eukarióta állat. Megfigyelhetjük, hogy az állat feji végén két csillókkal szegélyezett korong található, mely a vizet és ezzel együtt a táplálékszemcséket is az állat szányílásához sodorja. A szánnyílás alatt pulzálva mozgó szerv az állat gyomra, mely kitin szemcséinek segítségével megőrli a táplálékot. A kerekes férgek általánosan előfordulnak tócsavízben, mohapárnákban, vagy akár a nedves avarban is.